A következő 60 perc két országról fog szólni, ugyanis mivel ma április 1-e van, úgy gondoltuk, eljátszunk a gondolattal, mi lenne, ha az ellentétektől hemzsegő két Magyarország külön válna. Az egyféleképpen érzők költöznének az ország egyik felébe és alakítanák meg saját birodalmukat, a másféleképpen gondolkodóké pedig az ország másik fele lenne. A mai Magyarországot ugyanis mértani pontossággal a Duna mentén vágtuk ketté. És szakértők, alkotmányjogász, közgazdász, a külpolitika és a kulturális élet ismerőinek segítségével a következő 60 percben megpróbáljuk végig gondolni, hogy mi történne itt és mi történne ott. Tehát jön a Friderikus Most speciális, kifejezetten április 1-ére készített külön száma. Ez itt a Friderikus Most, esti elemző műsor Budapestről. Jön Friderikus Sándor. Jó estét kívánok! Tulajdonképpen 5-6 éve folyamatosan lehet hallani az ország kettéosztottságáról, sőt, ezt jó ideje rendszeresen, már folyamatosan az élet minden területén tapasztalhatjuk is. Április 1-je lévén úgy döntöttünk, teszünk egy képzeletbeli utazást a nem létező jövőbe, amely ezen a mai napon félig vicces, félig komoly formát ölt. Önöknek a következő 1 órában nem kell más tenniük, mint hátradőlni és hagyni, hogy légből kapott hírek segítségével meglódítsuk a fantáziájukat. És közben egy pillanatra se felejtsék el, ma, tehát április 1-ét írunk. Képzelje el, hogy egy szép nap erre a hírre ébred. Magyarországon népszavazást írtak ki az ország kettéválasztásáról. A népszavazást azok a józan magyar állampolgárok kezdeményezték, akik úgy látják, nincs más kiút abból az öncélú pusztításból, amelybe szerintük a Fidesz sodorja az országot. Csak így lehet elejét venni az évek óta tartó destrukciónak, minden olyan törekvés elszánt akadályozásának, amely Magyarországot modern polgári demokráciává alakíthatná át, a folyamatos indulatkeltésnek, annak, hogy az emberi együttélés alapnormáját, a másik ember tiszteletét módszeresen kiiktatják a közösségi együttélésből és a magyar állampolgárok magatartásából, írják egyebek mellett a kezdeményezők. A népszavazásra feltett kérdés így hangzik. Akarja-e, hogy Magyarország ketté váljon a Duna mentén, és két Magyarország jöjjön létre? A jobboldali magyar birodalom a Dunától nyugatra, és a demokratikus magyar köztársaság a Dunától keletre. A népszavazás kiírását természetesen szakértői tárgyalások előzték meg az ország kettéválasztásának problémáiról. Az egyik szakértő, aki esetleg a részleteket is tudhatja, Kolláth György alkotmányjogász. Nyilván a két új ország megválasztja majd a saját államformáját. Ugye azt hallottuk az iménti álhírben, hogy a Duna mentén válna ketté az ország, a jobboldali lenne az Orbán hívekkel teli magyar birodalom, a Dunától keletre pedig a Gyurcsány hívekkel teli magyar köztársaság. Mit jelent az egyik és mit a másik az alkotmányjogász olvasatában? Az abszolút monarchia és a jogállami köztársaság tűz és víz. Az abszolút monarchia a feudalizmus felbomlásáig létezett, azt fejezte ki, hogy az uralkodó cár, király vagy császár teljhatalommal rendelkezik. Az ő szava a törvény, ő hajtatja végre a törvényeket, és ő hozzá lehet menni panaszra, hogyha valaki ítéletet kér. Óriási volt az önkény veszélye, gondoljuk a Bastille-ra vagy a Towerre. Tehát ez a rendszer megdőlt, a 20. században ilyen már nem nagyon volt, talán csak Bokassa császár volt ilyen, aki nem szeretett ügyeket meg is ette, tehát végül is az európai és a világ demokráciái nem abszolút monarchiában gondolkodnak, hanem alkotmányos megoldást keresnek. Annak több formája van. Alkotmányos monarchia, lásd például az Egyesült Királyság, de sok más országot mondhatnak Európából, és Spanyolország ilyen még. Na de az előzmények ismeretében mi lenne a nyugati államformája? Szerintem a nyugati állam
ha brutális lenne, ha birodalmi lenne, akkor bizony abszolút monarchia, vagy netán abszolút elnöki rendszer, erre a 20. században volt példa, nem szeretem rendszer, ebben ugyanis az ember nem számít. Abból van elég, még fölösleg is van. Az ember jogai nem léteznek, mindig a hatalom mondja meg, hogy mi jó neked és hogy kell lenni. Ez az a forma, amit Európa nem fogad el. Ha komolyan veszük, soha nem lehetne Magyarország az Unió tagja, hogyha ilyen formát választana. Marad a másik, alkotmányos monarchia már lehetne. Nincs élet az Unión kívül? Van, de az olyan is, hogy ne beszéljünk túlságosan csúnyán. A másik megoldás az alkotmányos monarchia, gyönyörű rendszer, pláne, hogyha hagyományokra épül. Például második Erzsébet királynőnek van kormánya. Ő mondja a trónbeszédet, amit a miniszterelnök ír neki. Második Erzsébet királynő nem szavaz, hiszen neki pártatlanak kell lenni. Nagyon sok monarchia van, amelyik jól működik, amely a hagyományra épül. De mondjuk egy friss példát. Olaszország 1974-ben népszavazással döntött el, hogy mi legyen, monarchia vagy köztársaság, a köztársaságra szavaztak. Na hát akkor itt a példa. A két új országnak a nemzeti szimbólumokon is osztoznia kell majd. Hát mi egy felosztást alkalmaztunk, mint hogy a jelenlegi koronás, kettős keresztes országzászlót, ugye Antal József idejében a Kossuth címeres országzászlóval szemben fogadta el a Magyar Országgyűlés. Nyilván adódik, hogy a magyar birodalomé, azaz a nyugati felé marad, ez, és a Kossuth címer lesz a köztársaság, azaz a keleti felének az állami lobogója. Ez így mondjuk, hogy mondjam, megfelel a párhuzamnak? Erre azt mondom, hogy igazságos volna, de nem jogszerű. Én ebben a dologban döntetlenre szavaznék, pedig kicsit megnézzük a jogtörténelmet. Azt Mit látjuk, a döntetlen ez esetben? Hát, hogy megosztanák a címet, mind a kettő ugyanazt használná. Volt valami hasonló példa, emlékezik, Csehország és Szlovákia ketté vált, akkor elvitatkozgattak a címeren is. Azt szeretném mondani, hogy a Kossuth címer Magyarországon soha nem volt hosszú időn át címer, még Kossuth idején sem, ott a trónfosztásra sor került, de azért vették le a koronát a címerről, hogy kifejezzék a Habsburg-Lothringei ház iránti ellenszenvet. Tehát még Kossuth idején sem a Kossuth címer volt az állami címer, 4-szer volt később a magyar történelemben. A lényeg. Na de ha a keleti fele egy népszavazás útján ezt megszavazza, akkor mi állhat ennek az útjában? Akkor semmi, ha megszavazza, akkor övé ez a címer, és akkor valóban egy köztársaságpárti címer van, de a koronás címer se királyságpárti. Az egy jel, azt hívták annak idején csonka címernek, tehát mondjuk mind a kettő gilt, mind a kettő megfelelő, ki mit választ. Egyébként, egy alkotmányos szabály, csak olyan aránnyal lehet hozzányúlni az alkotmányban nevesített címerhez, mint magához az alkotmányhoz. Tehát az nem lehet hetente cserélni. Na de egy monarchiában? Hát a monarchiának az alkotmánya, hogy van a monarchiának alkotmánya? Egyáltalán van. Van. Például Angliának történelmi alkotmánya van. Nem egy papíron szerkesztett ilyen alkotmánya van, mint nekünk, hanem történeti. Sok-sok törvény együtteséből. De ha már itt tartunk, osztjuk meg akkor az alkotmányt is. Ez nálunk 79 paragrafus, egyiké 40, másiké 39, és az alkotmány egy díszes manifestum, egyik oldal kapna manit, másik a festumot. Na jó, de hát ezt most komolyra mégiscsak le akarnám fordítani, akkor alkotmányt ilyen módon, tehát a paragrafusok szám szerinti megosztása szerint nem lehet. Persze. Hanem mi lenne a nyugati felé, és mi a keleti? Mindkét állam adott helyzetben készítene magának egy alkotmányt, lemásolná azt, ami van. Például a köztársasági rész újra elővenni az 1946. év első, azaz a köztársasági alkotmányt. A mostani magyar alkotmányban is a politika gerince a 46-os első törvény alkotmány alapján van benne. És mit gondol, a birodalom alkotmányában a népszavazás lesz a hatalomgyakorlás általános módja? Azt gondolom, a birodalom alkotmánya, a birodalomhoz vezető úton kétszer volna népszavazás, először is utoljára, mert későbben nem kell. Nem kell. Szóval a birodalmi gondolkodás nem tűri, hogy nép beleszóljon dolgokba. Az a demokrácia gyönyörű paradoxona, hogy a 8 elemivel rendelkező emberek, az akadémikusok is ugyanúgy egy szavazata van, az egyik populizmussal, demagógiával roppant módon szédíthető, tehát elvileg több a buta ember vagy az ostoba ember, mint az akadémikus, mégis az egész együttvéve nem ostoba. Tehát azt gondolom, a diktatúrán, pontosabban a birodalomnak is lenne alkotmánya, de nem lenne több népszavazása, talán választások lennek olyanok, mint Kubában. A gyerekek is szavazhatnak, és 90%-os a részvétel. És újra létre kell majd hozni az új országban a demokratikus intézményrendszer, tehát mi lenne a bíróságokkal, a rendőrségekkel, az ügyészséggel, az állami számvevőszékkel, ezen osztozni kellene, vagy mindkét helyen újra ezeket létrehozni? Hogy hogyan lehetne őket megosztani?
bárhogy csak ne idegi alapon. És hogy komolyra fordítva, az alkotmánybíróság 11 tagból áll. Legyen az alkotmánybíróság a futballválogatott, amelyik néha győz, néha veszít, pont jó. A bíróságot el lehetne küldeni. De most azt mondja ezzel, hogy közös alkotmánybíróságunk lenne? Hát lenne itt is. De ez nem lehet. És akkor nem, hát itt is 11, ott is 11, és akkor egymásra játszanak egy jó meccset. Sok futball szerető ember van ott. Szövetségi államról nincs szó, ugye? Azt érti? Lehetne, ugye, de nem lehet. Mostanában Európában felbomlani szoktak, és nem úgy egyesülni. Meg hát itt az első hírből hallottuk. Arról hogy a nép ezt elutasítja. Igen, ezt elutasítja. Nézzük a bíróságot. A bíróságot el kéne küldeni egy ilyen Seneca továbbképző tanfolyamra. Mit mond a Seneca? A jó bíró elítéli, de nem gyűlöli, amit helytelenít. A magyar bíró el se ítéli. Gárda, egyébként. Ügyészség. Az ügyészség... A gárdára gondolt, most hát, azt mondta például? Momentán például, még nem tudjuk, még nincs nem ítélet tudjuk, még, persze. Na most, ügyészség. Az ügyészség karakterét könnyű megtalálni. Azt mondom, hogy fél katonai szervet. A gárda is. Azt akkor az ügyészség egyik fele volna, amik az MLS szereti, a másik fele pedig a gárda hadsereggel foglalkoznék. Szépen meg lehet ezt osztani. Jelen ismereteink alapján a magyar birodalomban a jog csak akkor lenne érvényes, hogyha a felek önmagukra nézve is kötelezőnek ismernék el. Például állandó gyakorlat lenne, hogy nem tudom én, veszteséges szégeket lopott útlevéllel akár el lehet tüntetni minden jogkövetkezmény nélkül? Hát igen, az egyikben biztos az, hogy jogom van hozzá, mert az enyém. A másikban az lenne, nem, történelmi példa. Bismarck mondta, hogy minden magyar egy jogász és egy huszár keveréke. A birodalomban ez volna a gondolkodásmód. Hát a köztársaságban ott meg a következő. A jog húz egy sorompót. Na most ez a jogi sorompó. Az okos vár végítéletig. A buta fejjel neki megy. A simlis átmegy alatta. Félek ez lenne a köztársaságban is. Igen. És például az alkotmány a jobboldali Magyarországon, tehát a Dunától jobbra lévő Magyarországon kimondaná, hogy szabadon lehet nagy nyilvánosság előtt a valamely faj vagy a lakosság egyes csoportjai, lásd mondjuk a kommunisták ellen gyűlöletre úszítani? Sőt, azt mondaná, hogy jogod van hozzá, ergo kötelességed is. Egészen ritka az alkotmányban az, ha a valami jog egyben kötelesség, aztán az volna. A másik még azt mondanák, hogy jogod van hozzá, de közöd nincs. Te csináld, nem a te dolgod. És a Magyar Köztársaság alkotmányában mit kellene rendbe tenni? Egy dolog maradhatna változatlan, székhelye Budapest. Az összes többit átírni magyarról magyarra, jól megszerkeszteni. Hát azért ez egy nagyon komoly problémát vet föl, mert ez igaz. Budapest ez megoszlana, vagy az a keleti felé lenne, hiszen a Duna vonalán választottuk ketté, tehát ebből adódóan. Aztán majd valamikor egyesülni, kommunikálni kéne egymással, együttműködni, és végül valami észszerű dologban egyesülni, mert nem oszthatók. De egyesülés lesz, vagy valamiféle visszahódítás? Először együttműködés, később pedig szervesen összekapcsolnak, mert hát ugye azt legfeljebb az osztrákoktól várhatjuk, hogy hódítsanak már meg újra bennünket. Na de hogyha az országon belül nincs együttműködés, igen, és ennek jó ideje látjuk minden jelét, akkor két ország között, amely így jött létre, lehetne együttműködés? Kellene. Nézzük meg, most hát kellene azt könnyű mondani, mindig ezt mondják. A volt Jugoszláviában együttműködésre vannak utalva, Csehország, Szlovákia, azt hiszem eljön az a kegyelmi pillanat, amikor megcsináljuk, Churchill mondása jön ide. Az emberek legvégül mindig a jó zeneszükre hallgatnak, ha előtte mindegy évet már sikertelen kipróbáltak. Egy érzékeny kérdés a lakosságcsere, ha az előbb ezt említette. A magyar történelemben ugye ez mindig brutális módon ment végbe. Hogyan lehetséges emberségesen, tisztességesen, demokratikusan megoldani, hogy minden magyar állampolgár abban az országban élhessen, Dunától nyugatra vagy Dunától keletre, amelyhez politikai érzelmei kötik? Válasz: sehogy sem. A lakosságcsere kollektív büntetés. Ennél durvább jogsértés jogállamban nem képzelt el. Én azokat cseréltetném ki, akik lakosságcserét akarnak. Na de például ugye ott marad a Tiszántúlon, vagy hogy mondjam, a Dunának a keleti felénél Debrecen, amely hát ugye szimbolikusan, meg minden értelemben is fideszes város, vagy javarészt fideszes város. Ugyanakkor Pécs megmaradna a nyugati felénél. Mondjuk Pécset nem lehetne Debrecennel kicseréltetni, már a lakosságot de illetően. Közös régiót kéne létrehozni, közös eurórégiót, mert hogyha Budapest és főváros egymástól válni akar, mert nekik nem jó, hát akkor legyen egy olyan közös régió, amelyben együtt fejlődnek EU pénzekből. Én nem egyébként kitelepítésben gondoltam a lakosságcserét, hanem pedig az annak idején az volt. Na de én önkéntes alapon gondolom ma már, hát az annak idején volt. Hát a két ország között valószínűleg onnantól már vízum szerint volna közlekedés. Miért ne? Lehetne. Schengen ellenére? Hát Schengen a légiforgalma megvan, itt meg nem lenne. A Duna elválasztóvonal, lőrésekkel, mint a Pannonia idején, a római korban.
Őrült víziókat lehet felvázolni, hogyha nagyon engedjük a fantáziát. Ma este egyébként nézőink is kérdezhettek, kérdeznek is. Mondom mindjárt az első kérdést, amely Kolláth Györgyhöz érkezett. Csicseri Borsó József Bablencséről, Nógrád megyéből kérdezi. A jelenlegi magyar alkotmány szerint, amely gondolom a majdani Magyar Köztársaság alkotmánya is lesz, a Magyar Köztársaság független demokratikus jogállam, a Magyar Köztársaságban a pártok, az alkotmány és az alkotmányos jogszabályok tiszteletben tartása mellett szabadon alakulhatnak és szabadon tevékenykednek. Tehát a Magyar Köztársaságban szabadon létrejöhet a Fidesz helyi kirendeltsége épp úgy, mint a Magyar Gárdáé, kérdezi a néző, de akkor mit nyerünk az egésszel? Hogy lesz itt így végre béke és értelmes ország? Így sehogy se. Végképp nem, ráadásul ugye hála jó Istennek a Magyar Gárda és a Fidesz nem azonos tartomány, így egy bölcs angol mondás ad zárszót, hogy ha van egy karórám, akkor tudom mennyi az idő, de ha 4-5 van, már semmiben nem lettek biztos. Ezt rajtam kívül biztos mindenki érti, el kell, hogy magyarázza. Jó, hát akkor ha már a politika meg minden, szinte az angol mondja, a bölcs politikus úgy gondolja, hogy először partra úszunk és utána cserélünk ruhát. Tehát magyarul álproblémákkal nem foglalkozunk, de a dolgok igazi megoldását keressük. Ja, a Dakota közmondás szerint. Hát előjük a folyót, aztán utána ússzuk át. Akkor, ha így mondja, már rögtön értettem. Köszönöm szépen, hogy együtt gondolkodott velünk. Miközben az alkotmányjogásznak, Kolláth Györgynek tehát megköszöntem, jön egy újabb hír, amelynek segítségével közgazdasági szempontból gondoljuk végig azt, hogy mi lenne, ha Magyarország kétfelé szakadna. Íme. A józan magyar állampolgárok képviselői és szervezetei nyilatkozatukban arról is beszámolnak, hogy megállapodtak a viták elkerülése érdekében a jelenlegi Magyarország fejlettebb részét, a Dunántúlt engedik át azoknak a polgártársaiknak, akik Orbán Viktor birodalmi Magyarországán kívánnak élni. Ha végre megszabadulunk az évtizedes gáncsoskodástól, szárnyakat kap az új Magyar Köztársaság, és gyorsan behozzuk a nekünk jutó országrész lemaradását, jelentették ki nyilatkozatukban a kezdeményezők. Ugyanakkor a hírügynökségek úgy tudják, az előzetes egyeztetés során mind a mai napig nem sikerült megállapodni abban, hogy a sikeres népszavazás esetén hogyan osztja meg a két új Magyarország a korábban felhalmozott államadósságot. A majdani birodalmi Magyarország ugyanis egy fillért sem hajlandó átvállalni, mint fogalmaznak, a komcsik által az elmúlt 50 évben felvett, elherdált és ellopott államadósságból. Csillag István közgazdásszal beszéljük meg az iméntieket. Mielőtt azonban megbeszélnénk a majdani két Magyarország várható gazdaságpolitikáját, segítsen értelmezni az adósság megosztás vitát, amiről itt a hír végén hallottunk. Van is egy táblázatunk arról, hogy milyen adósságállománnyal indult Magyarország 1990-ben, mely kormány után körülbelül hol tartott és hol tart ma. Ezt a táblázatot látják a nézők is. Ugye az adósságnak általában, hogy keletkezik és egyre nő, két oka van. Az egyik, hogy nem keletkezik annyi bevétel, hogy vissza lehessen fizetni, tehát a kamatok gyűlnek és egyre halmozódnak. A másik, hogy folyamatosan a keletkező adóbevételek helyett, vagy adóbevételek méretéhez képest sokkal többet költ el a kormány. Azaz ennek következtében van többletbér, több autópálya, esetleg vannak a választások előtt osztogatott különböző pályázatok, és így tovább, és így tovább. Következésképpen az adósság az nem a kormánynak a hízlalásából következik, hanem abból, hogy a különböző kormányok mennyire próbálnak meg fegyelmezett gazdaságpolitikát folytatva annyit költeni, mint amennyi a takaró, tehát amennyi a bevételük. De miért nem termelünk eleget? Miért nem termelünk eleget az, hogy ezek a kiadások, illetve ezek az adósságok ne kerüljenek felvételre? Ugye itt két kérdés van, ami hát persze ennek az április 1-i műsornak a szempontjából véresen komoly, hogy fokozatosan ebben az elmúlt 18 évben az adófizetők száma folyamatosan fogyott. Tehát amikor 1990-ben elindult a rendszerváltás, akkor közel 4 millióan fizettek ténylegesen be pénzt az államkasszába, ma csak 2 millióan. Következésképpen ugye, hogyha a befizetői oldalon kevesen vannak, akik pedig igénybe vesznek támogatásokat, akik szeretnének jó minőségű szolgáltatást, azok relatíve egyre kevésbé hajlamosak fizetni, akkor nyilván ez csak egyféleképpen lehetséges, hogyha valaki adósságot halmoz föl, hitelből vásárol.
És lényegében az a kérdés, amivel itt most szembe kerülünk, hogy a felgyülemlett államadósság kinek a gyomrában landolt, ki lett ettől jobb létre szenderült, vagy kevésbé, igen, akkor azt kell mondanunk, hogy két dolog történt. Az egyik az nyilvánvalóan az, hogy kevésbé akartunk adót fizetni, tehát megtakarítottunk magunknak, és nem a közösségnek. A másik, hogy több bért fizetett nekünk a kormány, vagy több jóléti kiadást vállalt, mint amennyi befizetése volt. Tehát ezt is elfogyasztottuk, és a legszerencsésebb eset, hogy néhány dolog, mint például autópályák épültek, tehát felhalmozásra költöttük el, amihez az adóbevételek nem voltak elégségesek. Tehát ha osztunk, akkor voltak éppen azt kéne eldönteni, hogy ki kényszerül fogyókúrára. Ha az a válasz, hogy a birodalom felén, ott ugye mindenki már megbűnhődte, hogy ezt a himnusz, egyébként ami kérdés, hogy ki él a himnusz, de mondjuk tegyük fel, hogy megbűnhődte már a nép a múltat és jövendőt, tehát oda a birodalom felére azok mennek, akiknek egyszerűen nem jutott semmi, tehát nem kaptak soha egészségügyi ellátást, nem kaptak soha oktatást a komcsiktól, mert ugye azt megtagadták tőlük, akkor nyilván lehet azt mondani, hogy az adósság ezen a köztársasági Magyarországon maradjon, de hát nyilvánvalóan azért még április 1-én se kockáztathatunk meg egy ilyen állítást. Akkor, hogy ezt így nagyon logikusan fölvázolta, arra adjon legyen kedves válasz, hogy milyen gazdaságpolitikát folytat majd az egyik, és milyen gazdaságpolitikát a másik, a nyugati és a keleti Duna vonalát továbbra is figyelembe véve. Ugye, hogyha abból indulunk ki, hogy a gazdaságpolitikában alapvetően a politikai értékek kell, hogy megnyilvánuljanak, akkor nyilván a Dunától nyugatra eső, tehát úgynevezett birodalmi Magyarországon elsősorban abból fognak kiindulni, hogy kicsi legyen továbbra is az adófizetők száma, viszont azt a néhány adófizetőt, aki még adót fizet, azt jól meg kell kopasztani, fizessenek a gazdagok, tehát azt gondolnám, hogy az az ideológia maradna továbbra is érvényben, ami ma összeköti a két nagy pártot, tehát ebben az értelemben ez egy baloldali ideológia lenne, és ennek a gazdaságpolitikának a jegyében ugye nyilvánvalóan azt a többletpénzt, mint ami adott esetben szükséges lehetne, ha választásokat tartanak, a választásokon azoknak a plakátoknak a kiragasztásához, amire ilyenkor szükség van, azt nyilván ebből a többletadóból fedeznék, illetőleg még egy dologból, hogy időnként... De jól értettem, hogy ön most azt mondta, hogy ilyen szempontból a két fele között nem lenne különbség, vagy azt mondta, hogy a egyébként Kelet-Magyarországra jellemző baloldali ideológiát a magáinak vallaná a jobb oldal, tehát a Nyugat-Magyarország? Én utóbbit gondolom, tehát hogy ugyanezt történne, és lévén, hogyha tegyük fel, feltéve, de nem megengedve, hogy az adósságnak a finanszírozásában nem venne részt ez a birodalmi Magyarország, akkor nyilván felszabadulnának az ottani költségvetés politika számára, mert hiszen nincs kamatfizetés, nem kell mit visszafizetni, források, tehát újra el lehetne egy ideig adósodni, viszonylag könnyedén. Nyilván a másik oldalon ehhez képest, pontosan amiatt, mert az adósságterhekkel kezdene ez az ország, kettő, ugye nyilvánvalóan meg kellene küzdenie pontosan emiatt a pénzügyi nehézségekkel, egy nagyon szigorú gazdaságpolitikára kényszerülne rá, és tulajdonképpen a kényszer az adott esetben értékké válhatna is, tehát rákényszerítene egyébként esetleg az értékrendszertől idegen úgynevezett reformokra, magatartásváltásra, arra, hogy adott esetben vízidíjat vagy bármiért fizetni kell, míg nyilván a másik oldalon pedig nem. Na most igen, ugye, ezzel volt próbálkozás az egész Magyarországon, aztán így sült el, ahogy látjuk. Igen, csak azért azt gondolom, hogy az a 700 000 szavazó, aki mégiscsak kéjjel azt mondta, hogy ő fizetni akar, nyilván akkor azon a felén maradna, a köztársasági felén maradna, mert ő tudja, hogy semmi sincs ingyen, és aztán egyre inkább, ahogy úgy szokták mondani, a vertsereg gyorsan tanul, tehát megtapasztalnák ezeket a nehézségeket és lehetőségeket, akkor ez kinyílna. Ami a harmadik elem, amire szeretnék utalni, ugye a tőkéhez, a kapitalizmushoz, és ezen belül is a külföldi tőkéhez való viszony. Egyáltalán egyik felében lennének multinacionális vállalatok, leányvállalatai, amelyeknél ugye kizsákmányolják a magyarokat, és amelyek kiviszik a profitot, a másik felében kizárólag magyar kis- és középvállalatok? Én ezt ennyire élesen nem fogalmaznám, de nyilván nem pártolnák
hogy a kis közép-magyar vállalatokkal szemben multinacionális cégek kaphassanak támogatást, tehát akkor nyilván előbb vagy utóbb... Ezt hol nem pártolnák? Hát a birodalmi felében az országnak, de hát nyilván ennek az lenne a következménye, hogy ami egyébként is objektív folyamatként végben, mert tudni, hogy kelet felé vándorolnak ezek a multicégek. Ugye általában igazán egy baj van a multicégekkel, ha nincsenek, tehát ez egy előbb-utóbb megtapasztalná az ország, de ebből következne egy másik nagyon érdekes folyamat, tudnék az árubőség, tehát ugye igyó magyar kólát mondanák az egyik oda, a másik oda meg lehetne nem magyar kólát is kapni. Ez ugye a bevásárlás és vásárlási szokásokat terelni át, tehát egy nagyon sajátos, úgy mondanám, hogy áruforgalom alakulna ki, nagyjából olyan, mint annak idején, amikor orkánkabátot mentünk el Bécsbe. Lehet, hogy bevásárló turizmus lenne a két fele között. Hogy az egyik nagyon fontos bevételi forrása lenne az egyébként adósságokat viselő és önmagában hát meglehetősen nehézségekkel induló, úgy mondanám, debreceni székhelyű Kossuth címerrel rendelkező országnak, hogy bizony ott lenne a bevásárló turizmus, vagy például azt mondanám, hogy oda szaladnának át a Dunán keresztül, amikor valakinek fejfájása van, és ugye bezártnak a hivatalos állami patikák a Dunától nyugatra, átszaladnának, mert a benzinkútnál is lehetne ugyanazzal az autófordulattal fejfájáscsillapítót, vagy pedig éppen lázcsillapítót kapni. Aztán a másik szempont, amit szintén figyelmébe ajánlok, az ország egyik felében lennének, akik akár önköltségen is, de tovább tanulnak, a másik felében, akiknek mindenképpen az egyetemen van a helyük, és majd az ő államuk állja az ő költségüket. Ugye körülbelül ezt lehet prognosztizálni. Igen, de hát azért nyilván ki kell, hogy alakuljon, mert azért amiről nem beszéltünk eddig, hogy az egyetemek között is, de hát az országrészek között is lenne verseny. És ugye a papírok versenye, amit lehet kapni a felsőoktatás elvégzésével, egyszer csak fölváltaná a koponyák versenyét. Mert ugye nyilván, ahol én ingyen kapok, ott a papírra iratkozom be, a másik helyen a tudásra iratkozom be, ahol megkövetelem, hogy tartsák meg az órát, a professzor ne hiányozon, olyan legyen a tananyag, stb. Stb. Tehát egyszer csak az a furcsa eset állna elő, hogy miközben egy agyonterhelt, egyébként a korábbi örökség miatt is elmaradottabb országrész van a Dunától keletre, de pontosan amiatt, mert ki kell törni, lásd Szlovákia, hogy egyszer csak a Mecsiár rendszertől felszabadultan, egyszer csak kitört és elénk került, voltak éppen ez a fajta, hogy megszabadulunk az adósságtól, megszabadulunk a híg magyaroktól, mondták, és a mély magyarok kerülnének ugye a Dunától keletre, ha Németh Lászlói szavakat használnék, akkor ez mint egy hátrányból előnnyé válhatna, és ugye, hogyha megyünk tovább ezen a nyomvonalon, mert ugye beszéltünk a felsőoktatásról, akkor nyilván megkövetelhetnék a kevés pénzből az orvosi ellátásban a színvonalat. Lehetne azt, mert hogy a verseny természetes elemmé lenne a két országfél között, illetőleg abban is, hogy az adott keletre eső országon belül ki az, aki jobban képes magának megnyerni multicéget, hogy letelepedjen, ki képes a maga diplomájával több helyre eljutni, ki képes nyugodtabban még további versenyt támasztani a tőlünk keletre levőknek. Miért kéne a birodalomnak versenyeznie? Hát hiszen ott mindent központi akarattal döntenek el, az állam majd megfinanszírozna az orvost, államirányítással, nem tudom én, működnének a patikák, szemben a keleti felével, ahol meg lehetne, nem tudom én, magánorvos, lehetne adott esetben magánfogorvos. Szóval magyarán szólva a versenyt a birodalomra semmi nem kényszeríti rá, ha eldönti, hogy ő úgyis mindent államilag finanszíroz. Ugye ezt egy egyszerű ilyen főzési hasonlattal szeretném csak befejezni, hogy lényegében arról van szó, hogy forrana saját levében még a fazékra, ugye a fedőt is rászorítanák a birodalomnak ebbe a felébe, de elfogy a víz. Mert ugyanis a verseny kényszeríti ki, meg teszi lehetővé pontosan azt, hogy lehessenek nem csak birodalmilag elfogadott technológiai újítások, hanem esetleg valaki akár elinduljon épp olyan szegénylegényként Felcsútról, és alapítson egy nem államilag elfogadott, vagy Alcsúton elfogadott foci csapatot, és annak a mezével legyőzze, mint világhírű SC, Lázár Ervin szegény Johnny meséjében szerepel például ilyen, a birodalmilag egyébként kijelölt bajnokot. Tehát ugye teljesen magától értetődő, hogy hogyan is szerveznénk például
például akkor a bajnokságokat. Előre megírnák annak a forgatókönyvét, hogy aki a koronához, a birodalomhoz közelebb levő csapat, mert hűbb, és inkább vallja azoknak az értékeit, vagy azokat a színeket viseli, akkor az nyeri a bajnokságot, vagy az, aki gólt lő. Tehát én azt gondolnám, hogy a verseny tagadó, tehát az államilag kijelölt ösvény nyilván itt is előbb vagy utóbb felbomlik. Ha abból indulunk ki, hogy ugye adófizetésre nem nagyon kerülne sor, hiszen nem nyomorgatjuk a szegény népet, akkor nyilván el fog adósodni, és nagyjából ugyanúgy fogunk járni, mint ahogy a brezsnyevi birodalom is járt, ugye, ahol nagyjából azt láthattuk, hogy a költő mondta, hogy a nagyapák, akik kiisszák ugye a gyermekeik, illetve az unokáik poharából a kakaót, felbomlik. Hogy valami nagyon aktuálissal zárjuk, mi lesz az egészségbiztosítókkal, vagy biztosítóval? A nyugati felé marad az egy, a keleti felén pedig lesz több? Én azt gondolom, hogy a keleti felén nyilván egy hosszú átmenet lesz, ahol már igazi magánbiztosítók is fokozatosan csábíthatnak a jobb szolgáltatásnak a nyújtásával magukhoz biztosítottakat. A keleti felén pedig nem biztosító lesz, hanem lesz egy igazi pénztár. Tudnék, ugye a biztosítás az azt jelenti, hogy arányosság van a befizetés és a nyújtott szolgáltatás között. Mint hogy itt nem akarunk, mert hiszen járulékcsökkentés lesz nyilván a birodalomban, akkor csak egy dolog lehet, hogy a legkülönbözőbb rendelkezésre álló forrásokat annak jegyében, hogy éppen milyen politikai esemény megünneplésére készülnek, azt szerint fogják elosztani, tehát amikor éppen az a politikai esemény, hogy operálták meg a birodalom vezetőinek térdét egy foci meccs sérülése után, akkor nyilván az egészségügy fog többet kapni, abban az esetben pedig, amikor éppen a koronát fogják úsztatni majd a Dunán, akkor a hajózás, vagy éppen a vízlépcsőépítés kap majd megfelelő pénzeket. Értem, de muszáj ugye szóba hozzám, szóval ha a keleti felére költözik valószínűleg a baloldaliak többsége. Ez szükségszerűen magával hozza, hogy az MSZP balszárnya is. Ha az egészségbiztosítóról van szó, akkor mi lesz az egészségbiztosítóból? Mert hogy ők nem fognak ebbe a sok kis pénztár, meg a magántőke bevonásába beleegyezni, az a pillanatnyi jelekből is látszik. Tehát hogyan lesz akkor ezzel? Beszéltem egy szóban a versenyről. A verseny annyiban is segít, hogy így fogalmazzak, a tudatosodásban és a hirtelen tanulásban, hogy ugye akkor az a választás teljesen világossá válik, hogy aki igazi baloldali, az menjen a másik oldalra Orbánhoz, mert hiszen ha valaki nem akar biztosított, akkor ott aztán végképp nem kell akarni se patikát, se biztosítót, se magántőkét, semmit. Aki pedig hát ilyen, azt mondanám, mint a középparaszt ingadozik, az ugye egy hosszú átmenet alapján szép lassan megszokja, hogy a listaváltás bekövetkezik, a szocia listáról átkerül a kapita listára. Akkor egy nézői kérdés önhöz is érkezett. Zalamennyéből, Menyecskéről fekete szemű Tibor a következőt kérdezi. Ha esetleg megindul a népvándorlás, és ki átköltözik majd a szívének kedves Orbánféle vagy a Gyurcsányféle Magyarországra, vajon ki segíthet nekik ebben? Vállalkozhatnak-e magáncégek arra, hogy a cserelakás megtalálásában, a szerződések megkötésében, a költözés lebonyolításában közreműködnek, természetesen némi profitért, vagy csak állami vállalatok bonyolítják a költözést, olcsón vagy ingyen, legfeljebb a végén nem az új lakásban, hanem a mező közepén találja magát a megbízó? Nyilván mind a kettőre lesz majd példa. Azt gondolnám, hogy a happy endet az fogja majd szolgáltatni, hogyha magánközvetítők versenyeznek, és szerintem ez egy nagyszerű iparág lesz. Nagyon köszönöm önnek. Köszönöm. Itt a Friderikus Most speciális adása, amely nem győzöm hangsúlyozni, április 1-én látható, és többnyire ezzel magyarázható, hogy annak a hírnek járunk a nyomában, ketté szakadt Magyarország, egy 5 milliós birodalom jött létre a Dunától nyugatra, ahová Orbán Viktor hívei telepednek le, és egy 5 milliós köztársaság a Dunától keletre, amelyet a baloldaliak és talán a liberálisok laknak be. A műsor első felében mindezt megvizsgáltuk alkotmányjogi és közgazdasági szempontból, most a külpolitikai aspektus van soron. Az ország kettéosztásáról döntő népszavazás kapcsán a Fidesz már is vitát robbantott ki arról, hogy vajon a Duna vonalában kell megosztani az országot. Szerintük ugyanis a március 9-i népszavazás szavazati arányai szerint nekik minimum az ország 2/3 járna. Többen közülük felidézték Mikola István emlékezetes javaslatát, aki 2006. március 19-én a választások előtti Fidesz kongresszuson a következőket mondta, idézzük. Meg kell próbálnunk nyerni, de nem csak 4 évre nyerni, hanem 20 évre nyerni legalább.
Mert ha 4 évre nyerni tudunk, és utána mondjuk az 5 millió magyarnak állampolgárságot tudnánk adni, és ők szavazhatnának, 20 évre minden eldőlne ebben az országban. Sokan most is abban látják a megoldást, hogy a határon túli magyaroknak eseti népszavazási jogot kellene adni, hogy a majdani magyar birodalom a népszavazás után az ország 2/3 alakulhasson meg. A Fidesz szerint különösen indokoltá teszi a 2/3 arányt az a tény, hogy az eredeti, a Duna vonalát határnak tekintő elképzelés szerint a majdani magyar birodalomnak megszűnik a közvetlen érintkezése a határon túlélő magyarság nagy részével. Itt van Dérer Miklós külpolitikai elemző. Tényleg hogyan bonyolódnak közlekedés, ha itt ez már a hír végén szóba került? Szolgalmi utakat biztosítani a saját területén a két Magyarország a másik állampolgárainak, nem tudom én, korridorokat, közlekedési folyosókat? Vagy hogyan? Alagutakat esetleg a Duna alatt. Én azt mondanám, hogy azért a közlekedés viszonylag megoldott lehetne, annál is inkább, mivel mind a két országrész tagja lenne, vagy gondolom, hogy tagja maradna az Európai Uniónak és a NATO-nak is, és a NATO-nak és az Európai Uniónak is eminens érdeke, hogy a tagjai jó, legalábbis kommunikálható és kommunikáció képes viszonyban legyenek egymással. Tehát én itt az utak, hidak, alagutak vonatkozásában nem nyugtalankodnék. Jó, akkor milyen lenne ön szerint a határon túli magyarságpolitikája a két országnak? Milyen a birodalomnak és milyen a köztársaságnak? Hát a birodalom, gondolom, megadná az állampolgárságot, a kettős állampolgárságot, vagy a magyar állampolgárságot. Nyilván azonnal? Igen, a határon túli magyaroknak, amelyeknek egy része, aki ezt igényelné, átköltözne abba a részbe, amelyet a számára rokonszenvesebb kormányzat ural. Az az igazság, hogy a birodalom megadná, és költözhetne a keleti vagy a nyugati felére, és nem, hát a birodalom megadná, és oda költöznének. Oda? A nyugati így felébe. Van, így van. Hát nem lehet elhallgatni, hogy azért a határon túli magyarság jelentős része pillanatnyilag inkább a birodalommal szimpatizál, vagy a birodalom politikájával szimpatizálna. Na de mit kezdenék mondjuk a Fidesz politikusoknak azon megjegyzésével, és ezt gyakran lehetett hallani az utóbbi időben is, meg már évek óta, hogy maradjanak ott a saját hazájukban, a saját területükön, hogy ne vesszen el a kisebbség. Igen, hát ez a politika azért változóban van, úgy tűnik számomra, hiszen alapvetően ellentmond a mobilitásnak és a szabad költözködés jogának annak, hogy nem lehet röghöz kötni embereket, és ez úgy tűnik, hogy nem fog menni. Tehát én arra szavaznék, hogy a birodalom már csak munkaerő gazdálkodási okokból is átcsábítaná a magyar népesség egy jelentős részét, hiszen sokkal egyszerűbb magyarokkal megoldani bizonyos demográfiai és munkaerő problémákat, mint olyanokkal, akik kulturálisan, nyelvileg más. És a köztársaság szomszédságpolitikája, illetve magyarságpolitikája? Hát igen, egy kicsit, hogy mondjam, bele kényszerítettük egy logikába ezt a két országot, nevezetesen, hogy kénytelen kelet felé a baloldal, és kénytelen nyugat felé a jobb oldal alapvetően szomszédságpolitizálni, mert érdekes lenne megnézni, hogy fordítva ez hogy néz neki. Nyilván geopolitikailag meghatározza a szomszédságpolitikát, hogy ki hol helyezkedik el. De nyugati... Egyelőre magyarulunk a magyarságpolitikánál, tehát a keleti fele mit csinálna? Hát a keleti fele nyilván folytatná azt a fajta inkább állampolgári, inkább támogatáspolitikai megoldásokban gondolkodó politikát, nem is nevezném magyarságpolitikának, valószínűleg el is törölnék ezt a megnevezést, hogy magyarságpolitika, nem tudom, talán még a nemzetpolitikát sem gondolom, hogy nem használnák, talán egyfajta közösségpolitika, vagy nem tudom, hogy neveznék. Az biztos, hogy... Közös kultúra alapján működő politika. Az valószínűleg tűnik számomra, hogy a nemzetpolitika vagy a magyarságpolitika, mint olyan, megmaradna a jobboldal, illetve a birodalmi Magyarország szóhasználatának. És ami a szomszédságpolitikát illeti, Romániával, Szlovákiával, Szerbiával milyen viszonyban lenne egyik fele és a másik fele? Hát abban az esetben, hogyha a magyarságnak, az ottani magyarságnak jelentős része átköltözne a birodalomba, akkor ennek a Kelet-Magyarországnak, a köztársasági Magyarországnak elég könnyű dolga lenne, hiszen nem terhelné a kapcsolatokat
ez a nagyon érzékeny kérdés, és hát a szomszédságpolitikát az Európai Unió és a NATO keretében sokkal kevesebb surlódási felület nélkül tudná ezt végezni. Ön szerint milyen Oroszország politikát vinne megint csak a birodalom, és miért a köztársaság? Én azt hiszem, hogy ilyen nagyon nem különböznének egymástól, ugyanis bizonyos javakat csak Oroszországba fogunk tudni eladni, és bizonyos javakat csak Oroszországból tudunk majd beszerezni. Nem hiszem, hogy a birodalom máshonnan tudna gázt egy rövid távon beszerezni, mint Oroszország. Tehát most is így van, és mégis megy a támadás szinte örökké. Retorikában nyilvánvalóan lennének különbségek, retorikában egy sokkal határozottabb nyugatbarát retorika, de miközben ugyanúgy az orosz gázra bazírozna Nyugat-Magyarország, illetve a magyar birodalom. Hasonlóképpen én azt hiszem, hogy a keleti országrész is megtartaná azt a fajta gazdasági és eléggé pragmatikus kapcsolatrendszert, ami jelenleg is működik. De mondjuk mit gondol, hogy Oroszországot nem zavarna az, amit a nyugati fele folytat? Tehát, hogy más a retorika és más a gyakorlat? Én azt hiszem, hogy Oroszország eléggé pragmatikusan politizál, úgyhogy hogy mit mondanak, az második helyen van. Mit tesznek, mennyit fizetnek-e, stabil-e az illető gazdasági és politikai kapcsolat, ez érdekli őket. De hadd tegyek egy megjegyzést. Én azt hiszem, hogy a dolog nem olyan szörnyű, hogy ezzel a két Magyarországgal, ugyanis emlékezzünk az egy Kína politikára. Mind a két ország, Kína esetében a szárazföldi Kína, illetőleg Tajvan is magát tételezi a Kínának, illetőleg egy Kínában gondolkozik, és abban gondolkodik, hogy ezek valamikor egyesülni fognak. Én azt hiszem, hogy ez a két országrész is egy olyan politikát folytatna, amely egy jövőbeni egyesülésnek a célkitűzését lebegteti magára. De nem mindegy, hogy egyesülésnek vagy visszahódításnak. Igen, hát a visszahódításra azért nem lenne lehetőség, mert még egyszer mondjam azt, amit az elején kezdtem, hogy itt az Európai Unióban ne feledkezzünk el, hogy nem a levegőben lóg ez a két ország, hanem egy Európai Unióban és egy NATO-ban, ahogy a NATO tudja kezelni a görög-török ellentétet, ahogy tudja kezelni, vagy legalábbis remélem, hogy tudja kezelni a macedón-görög névvitát. Ugyanúgy egy ilyen közép-európai ország, két kis országnak, amely végül is avval az illúzióval és azzal a törekvéssel áll neki a világnak, hogy egyszer egyesülnek, egyszer újra egy ország lesznek, ennek a konfliktusait is fogja tudni kezelni. És azt teljesen elképzelhetetlen, hogy a birodalom kilép a NATO-ból? Megoldja ő magában is. Hova lép? Hova lépne? Mindenki a NATO-ba törekszik, még Finnország is foglalkozik vele, még Svédország is foglalkozik. Időnként szuverén büszke Magyarország lesz, amely azzal a felsőbbrendűséggel él, hogy megoldja ő magától is, nem kell neki ez a katonai szervezet. Én azt hiszem, hogy ezt a megosztás előtti retorikában meg lehet majd találni, tehát közvetlenül abban a politikai harcban, amely a két ország elkülönüléséhez vezet, ezt a retorikát meg fogjuk találni. De abban a pillanatban, amikor független lesz ez a magyar birodalom, kőkeményen fog a NATO-hoz és az Európai Unióhoz ragaszkodni. Most akkor a nézői levélből nem idézek, mert nagyjából ezt a hidas problémát megbeszéltük, meg hát azt is mondta, hogy különösképpen a hidak nem fognak gondot jelenteni, de mondjuk mi van akkor, hogyha nem tudom én, a Balatonra akar elmenni a keleti feléből valaki? Igen, ez egy problémás dolog, nyilván ezért kellene kialakítani például bizonyos modus vivendiket. Én el tudnám képzelni azt is, hogy teszem azt, a két parlament először közösen ülésezik a keleti fél egyébként is létező parlamentjébe, hiszen megvan a két kamarának is az ülésterme, nem zárnám ki ezt a lehetőséget, hogy az egyik teremben az egyik ország fél, a másik teremben a másik ország fél
képviselete ülésedik. Azt már nem gondolnám, hogy talán a Sándor-palotát is meg lehetne osztani a két államfő között, maximum délután lehetne. De egyébként... Az nem olyan nagy dolog, lehet építeni egy másik palotát. De akkor mégiscsak visszatérek erre a nézői kérdésre, mert azért nem is kívánom, hogy ezt kommentálja. Hazai Anna Mária Estiből írta, Baranya megyéből. Tudom, hogy a határok a két új Magyarország közt is átjárhatók lesznek, de a két országot elválasztó Dunai hidak problémára találni kell valamiféle megoldást, erről beszéltünk. Javaslom, hogy a hidakat osszuk meg. A Magyar Birodalom állampolgárai csak a saját hídjaikon járjanak át, cserében viszont azok zárják le őket, amikor csak akarják. Akkor zárják le őket, amikor csak akarják. Hogy érti, hogy a saját hídjaikon járnának? Amiket ők építenének, azokon a hídakon? Amit megkapnának. Tehát nyilván felosztanák a hidakat, és ők saját hídjaikon járnának, és akkor zárják le őket, amikor csak akarják. Én nem hiszem, hogy ezt megint nem tudom kiadni az Európai Uniót és a NATO-t. Nem tudom kiadni azt... De ez egy belpolitikai kérdés, törődnének az Európai Unióban ezzel? Magyarországon keresztül tranzitútvonalak mennek. Amennyiben, abban az esetben, hogy ezeket a tranzitútvonalakat a két fél biztosítja, a szomszédok, illetőleg a tágabb térség számára, abban az esetben azt hiszem, hogy igaza van, és azt mondanák, hogy a két... De nem tudja ezt biztosítani, mert a hídlezárásnak éppen az a lényege, hogy bizonytalan. Kiszámíthatatlan, tehát, hogy mikor van. Hát nem törnék át az utat. Leülnének tárgyalni egymással. És ezért váltak el, hogy ezt ne kelljen. Jó, de Kína és Tajvan is előbb-utóbb tárgyalni fog egymással. Mennyi időt telt el, és még mindig nem tárgyalnak. És Nyugat-Németország is tárgyalt egymással. Tehát én nem lennék olyan szkeptikus, és nem lennék annyira elhatárolódó itt a két fél között. Egyfajta kommunikációs helyzetet fönn kell tartaniuk. Úgy látja a pillanatnyiekből, hogy erre van készség? Én úgy látom, hogy ennél csak visszafelé lehet indulni ebből a helyzetből, és meg fog indulni egyfajta kommunikáció, hiszen megoszlott a két ország, a két félnek, vagy különösen az egyik félnek az évszázados, vagy évtizedes, vagy álma beteljesedett, van egy saját országa, van egy saját Magyarországa, de hát ez a saját Magyarország azért mégis csak egy fél Magyarország, és mindegyik azt fogja mondani, hogy neki az egész kell, és újra kezdik azt a fajta, hogy mondjam, belső harcot az egészért, ami még most is zajlott, egészen addig, amíg szétváltak. Na jó, köszönöm szépen. És akkor az ország kettéosztása kapcsán következzen a negyedik hír is. Az ügydöntő népszavazás előtt komoly vitákat váltott ki szakértői körökben az egyházak jövendő szerepe és megosztása a két új Magyarország közt. Mivel szinte valamennyi nagy egyház nyíltan a Fidesz politikáját támogatja, és olyan tekintélytisztelő, hitbuzgó ország megvalósításán fáradozik, amely önként aláveti magát az egyházi és világi felsőbbség irányításának, a polgári köztársaságban nemigen találnák a helyüket. Ugyanakkor az egyházak szuverén intézmények, ha úgy döntenek, hogy a jelenlegi személyi állománnyal és intézményrendszerrel maradnak a Dunán innen, ezt a döntésüket nem lehet megkérdőjelezni. Sokan attól tartanak, hogy számos egyházfő egyenesen forradalmi küldetésének tekinti majd, hogy a Magyar Köztársaság szabadságelvű, minden meggyőződés tiszteletben tartó, ám a hitet magánügynek tekintő társadalmában továbbra is ellenségeskedés szítson. A józan magyar állampolgárok képviselői és szervezetei ezért azt javasolják, hogy a Magyar Köztársaságban valósuljon meg a régóta tervezett egyházfinanszírozás. A hívők közvetlenül adójuk bizonyos százalékának felajánlásával tartsák el saját egyházaikat. A Magyar Köztársaság természetesen az újratárgyalásig továbbra is elismeri a vatikáni szerződést. Vendégünk Sipos Balázs történész. Ha már itt a vallásról volt a hír végén szó, mit gondol, melyik Magyarországon lenne kötelező vallás és erkölcstan? Hát ez mondjuk egyértelmű, bocsásson meg, mert mikor még Orbán kormány volt 2002 előtt, akkor fakultatív vallás és erkölcstan volt, tehát én azt gondolom, hogy egy ilyen helyzetben a kötelező vallás és erkölcstan lehet a fejlődés egyetlen útja. Márhogy a nyugati felé. Igen, igen. És kötelező lenne az egyházi házasságkötés is azon a féltekén? Nem, hát első mert hogy ez is terv volt. Igen, a terv az konkrétan az volt, hogy az egyházi házasságkötés kiválthassa az állami házasságkötést, tehát hogy ne legyen kötelező az állami házasságkötés.
Lehet, hogy ez lenne a nyugati Magyarországon, de erről azt gondolom, hogy akkor esetleg megalakulhatna Nyugat-Magyarországon is, vagy az Orbán Magyarországon egy kereszténydemokrata párt, tehát nem ez a mostani, ez a lándzsas típusú, hanem az, amelyik a Deák és az Ötvös féle hagyományokhoz visszatér, hiszen az egyházi, illetve a kötelező állami házasságkötés az a úgynevezett liberális katolikusoknak volt az egyik vívmánya vagy célkitűzése. És mit gondol, milyen szellemiségű lenne a két ország mondjuk oktatása? Ehhez példákat is lenne jó, ha mondana, mire készítene föl és mit tanítana az egyik, mire készítene föl és mit tanítana a másik? Hát Nyugat-Magyarországon az oktatás, a birodalomban. Azt gondolom, hogy a kötelező olvasmányok listája az egyértelműen Vass Alberttel kezdődne. Ugye ez már ma is sok helyen van, úgy sok gimnázium és középiskolában, hogy mondjuk nyáron az Alphegyezőt és valami Vass Albert rettetet kell elolvasni, ami mondjuk szerintem mind a kettő magában is elég szomorú. Hiszen mondjuk Vass Albert helyett lehetne például Rejtő Jenőt olvasni, annak egy kicsit magasabb az irodalmi értéke, mint Vass Albertnek. Most komolyan mondja? Igen, abszolút komolyan mondom, és arról nem is szól, hogy Rejtő Jenő mégiscsak egy bölcsebb ember volt, mert mondjuk tőle tudjuk, hogy az élet olyan, mint a nyári ruha mellénye, rövid és céltalan, Vass Alberttől meg igazán nem tudunk meg semmit, azt leszámítva, hogy a magyar az kicsit fölsőbbrendű, mint a többiek. És hol tennék a kötelező irodalom részévé mondjuk Adit, Tamási Áron, Sarkadit, Eszterházy Pétert? Hát ez egy nehéz kérdés, mert én azt gondolom, hogy mondjuk Adit, Tamásit, Sarkadit is inkább a Magyar Köztársaságban iktatnák be a kötelező irodalmak közé. Adit, hogy mondjam, lejjebb sorolná a nyugati fele, a Dunától nyugatra eső fele? Igen, ugyanis Adi bonyolult ember, tehát mondjuk lehetne azokat a verseit tanítani, vagy azok közül néhányat, amelyeket 89 előtt is tanítottak, tehát ezeket a nagyon küldetéses, nem tudom milyen verseit, de igazában az irodalom történetírásban átértékelik Adit, és más verseit helyezik előtérbe. Ezt az átértékelést szerintem a Magyar Köztársaság oktatás ugye követné, de van itt egy általánosabb probléma, ugye az, hogy mi történik az Orbán-féle Magyarországon azokkal, akik kvázi kényszerűségből állnak a Fidesz mellé. Tehát mit ért ezen? Hát azt ugye, hogy van egy ilyen klasszikus dilemma, hogyha a Jóisten közém és a célom közé a bűnt helyezi, ki vagyok én, hogy megkerüljem a bűnt. Tehát ugye a cél az, hogy legyen egy Orbán Magyarország. Sokan azt gondolják, hogy ezért a cél és közöttem ott van a bűn. A bűn az, most idézőjelben, hogy Vass Albertet kell szeretni, és nem vonjuk kétségbe, hogy Vass Albertnek irodalmi értéke van. De egy olyan helyzetben, amikor már elértük a célunkat, tehát amikor már túlkerültünk a bűnön, idézőjelben, akkor azért szerintem nagyon sokan eltöprengenének az, hogy vajon helyese, hogy Vass Albert egy kikezdhetetlen irodalmi tekintés, és nem kellene inkább esetleg mégis Adit vagy Tamásit olvasni. Szóval mondjuk idővel nyugatiasodna, fejlődne a birodalom is. Hát igen, ebben az értelemben igen. Amit mondtam, hogy a bűnön, ha átkelünk a bűnön, akkor szembenézünk a valósággal. Mindkét felén lennének nagy ívű történelmi filmek, vagy pedig a főszereplőket illetően lenne különbség. Tehát Horthyról, Szent Istvánról a Dunától nyugatra, másokról meg inkább keletre lehetne történelmi filmeket, ha egyáltalán mondjuk a köztársaság gondolkodik ilyenben ön szerint. Én szerintem gondolkodna történelmi filmekben, de az Orbáni Magyarországon ebben az esetben, tehát ha föltételezzük, hogy ketté osztották el Magyarországot, akkor első lépésben újra kell forgatni szerintem a Hídembert, mert ugye az pont arról szól, hogy hogyan lehet összekötni bizonyos dolgokat, miközben éppen szétvágunk bizonyos dolgokat. Tehát újra kellene forgatni a Hídembert. Igen. És Horthyról, Szent Istvánról nyilván a nyugati fele forgatna? Igen. És kiről a keleti fele? Mert azt mondta, hogy biztos ott is lenne. Hát ez egy nehéz kérdés. Én remélem mondjuk, hogy előbb-utóbb Tájcsicsról vagy Kossuthról is készülhetne történelmi film. Kormány megrendelésre, kormány pénzen, úgy gondolja itt is? Ugye igazság szerint születtek olyan történelmi filmek,
még a kettéosztás előtt, amelyekhez a kormány keresett pénzt, és nem az Orbán kormány, hanem a másik kormány. Tehát igen, azért az a sorstalanság volt, arra gondol? Hát többek között, de voltak azért itt más movie picture-ök is, amelyekhez az állam szerzett pénzt. Felállna egy úgynevezett filmközpont, és mi lenne a szerepe? Hát a filmközpont szerintem Nyugat-Magyarországon állna föl, és azért, hogy a pénzek elosztását központosítani lehessen, tehát hogy ne következzenek be olyan félreértések, hogy mondjuk egy rendező csak azért, mert jó rendező kap valamire pénzt, és ami nincs összhangban azzal, ami éppen az aktuális úzus, vagy igen. És itt, keleten, hogy lenne ugyanez, tehát a köztársaságban? Hát a helyzet az, hogy kicsit szkeptikus vagyok e tekintetben, mert azt gondolom, hogy ha mostani állapotból indulunk ki, akkor a helyzet az, hogy van egy olyan, hogy a haver azért mindig kap pénzt. Akár itt vagyunk, akár ott, akár ebben a Magyarországban, akár abban a Magyarországban. Tehát ebből a szempontból nincs szükség filmközpontra, vagy hát lehet, hogy éppen ezért lenne rá szükség. Mit játszanak majd itt és ott a színházak? Ugye a szolnoki többnyire népszínműveket, kabarékat, mert hogy Balázs Péter szolnoki színidirektor mondta, a színház nem az a hely, ahová szomorkodni járunk. Hát igen, ez is egy érdekes probléma szerintem, bár lehet, hogy csak nekem. Mondjuk azt gondolom, hogy Szomori Dezsőt játszanának Nyugat-Magyarországon, tehát az Orbán-féle Magyarországon, mert ezek ilyen szórakoztató kis darabokat írt többek között, tehát mondjuk Györgyike drága gyermek. Csak ugye ezzel az a probléma, hogy tudjuk, hogy az ember másképp néz arra, aki volt katona. Ugye ezt Orbán Viktor volt szíves megosztani velünk, és Szomori Dezső, mint tudjuk, nem volt katona, hiszen ő egészen konkrétan katonaszökevény volt. Tehát, hogy itt azért vannak olyan problémák, amiket össze kell smérlizni, hogy Szomori Dezső... Ez nem problémát, ezt le lehet tagadni, nem? Hát igen, megfogadt az igazság. Igen, és a színház igazgatókat mind a két felén, bár már olyan nagyon nem kell az egyik felén leváltani, és a saját emberüket odaültetni, talán Kaposváron kell még befejezni, amit elkezdtek, ami a nyugati felét illeti. A keleti felén viszont, hát ugye javarészt most már jobboldali igazgatók, vagy jobboldali érzelmi igazgatók vannak. Mi lenne az ő sorsuk egy ilyen megosztás esetén? Hát először is, amíg gondolkodom a válaszon, ezt mondani, hogy azért nem olyan egyszerű az élet. Tehát mondjuk véges számú színház van, de végtelen számú ember, aki színiigazgató szeretne lenni. De most ha a végtelen számú színiigazgató aspiránst kettéosztjuk, akkor is mondjuk például Győrre több Fidesz közelinek gondolt aspiráns jut. Tehát ott például ilyen helyzetekben azért komoly vita van, hogy akkor most melyik szárny győz le kicsodát. Ugyanez keleten? Hát én szerintem keleten egyelőre nem történne változás, tehát ahol lejár a mandátumot, meghirdetnének valamilyen versenyt. Elképzelhető-e, hogy kötelező lesz a Dunától nyugatra, tehát a birodalomban Makkovecz Imrétől rendelni minden épülettervet? Nem, ezt kizárt dolognak tartom. Mert? Ez tréfa volt. A helyzet az, hogy vannak olyan példák, hogy valaki, mondjuk egy fideszes polgármester azt mondja, hogy ő nem Makkovecztől szeretne, és akkor azért ez lehetséges. Ez milyen tapasztalaton nyugszik ez a megállapítása? Ez volt egy már HVG-s interjún nyugszik, ahol valamelyik polgármester elmondta, hogy ő egy konkrét építést kellett volna, hogy megbízzon, és ezt a konkrét építést nem bízta meg, és akkor a pártközpontból telefonáltak neki, hogy van ez, de mondta, hogy így, és akkor azt mondták, hogy ja, ha úgy van, akkor ez rendben van. Tehát, hogy én azt gondolom egyébként, hogy mind a két országfélben ez a probléma, hogy valaki bepróbálkozik, és akkor mindenki behúzza a fülét, farkát, és adja, hogy a megbízás az végig hullámozzon rajta. És mit gondol, esetleg át lehetne telepíteni az összes engedély nélkül felállított Turul szobrot, meg azt a nagyon-nagyon sok, talán 100-as nagyságrendű Szent István szobrot, amelyet az Orbán kormány ösztönzésére és pénzért készítettek az országban a millennium tiszteletére? Hát a helyzet az, hogy ez azért vicces, mert vannak olyan Szent István szobrok, amelyek egészen modern fölfogású szobrok, és ugye szegény, kisebb városok, falvak lakói
megrökönyödve szemlélték ezeket a szobrokat. Tehát ugye a szobor számukra az, hogy Szent István kezében jogár van, fején korona, és semmi más. Nem most vannak olyan szobrok, ahol mondjuk egy szárnyas 5-6-7 lábú lovon ül Szent István, tehát ezeket a szobrokat meg lehetne tartani. Hát annyi mindent meg kellene még beszélnünk, hogy mi lenne mondjuk a televíziós és rádiós csatornákkal beleértve a közszolgálatit is, aztán, hogy mi lenne a sajtótörvénnyel, de egy valamit, amit a néző írt, bizonyos Kecske Zsófia Pattantyúról, Pest megyéből, azért ezt megosztom önnel, és kérem, hogy kicsit kommentálja. Sokat gondolkodtam azon, vajon a magyar értelmiség melyikben találja majd meg a helyét a két Magyarország közül, és arra jutottam, hogy többségük valószínűleg átköltözik a magyar birodalomba, ugyanis, ahogy figyelem, a ma baloldalinak, vagy éppen liberálisnak tartott értelmiségiek nagy része szocializációjánál fogva egyetlen dolgot tanult meg alaposan, a hatalmat gyűlölni, lejáratni, ellehetetleníteni, keresztbe tenni neki. Szerintem ezt a magatartást Orbán Viktor jövendőbeli Magyarországon az összetartozás és a nemzetmentés pátoszával lehet majd képviselni. Viszont szeretném, hogy a demokratikus Magyarországon a hatalom értelmes kritikája valósuljon meg ott, ahol nincs egyetértés, de ahol és amiben egyetértenek, ott és abban merjék a hatalmat támogatni is az értelmiségiek. Az a cinizmus és megvetés, az a destruktivitás, amely jó néhány értelmiségiből évek óta sugárzik, talán nekik is van annyira fárasztó, hogy inkább a birodalmi Magyarországot választják, ahol a nemzet iránytűje, szerep még sokáig kiadó lesz. Hát elülve hallgattam ezt a nézői levelet, és ez az egyik oka annak, hogy én igazság szerint tulajdonképpen egy harmadik Magyarországon érezném jól magam, ahol... Ja, hogy ön lenne tulajdonképpen a belga, mert hogy a belgák azok hova kerüljenek? Igen, tehát pontosan ez, hogy hát unom én is ezeket a véleményformálókat, akik előbb a saját véleményüket kéne, hogy megformálják, mielőtt az enyémmel elkezdenek szórakozni, és nem is szeretném különösebben az egynemű, nem is különösebben gondolom jónak azokat az egynemű országokat, ahol nincsen mondjuk éppenmélyű jobboldal, vagy éppenmélyű baloldal. Sőt, hát ugye a hülyéknek is kell helyet biztosítani, és azért ők is színesítik az életet, csak hát ugye a probléma az, hogy a józan eszünket is kéne használni, tehát hogy nem kéne úgy tenni, mint hogyha a hülyéket komolyan vennénk, mert őket nem vesszük komolyan, ők csak vidámá teszik a napjainkat. Tehát Kert Magyarország? Valami ilyesmit mondott itt előzetesen. Hát igen, csak közben az a helyzet, hogy olvastam, hogy a Kert Magyarországot sokan úgy képzelik, hogy minden kertben legyen 3 dugvány paradicsom, és azért ez ennél bonyolultabb. Tehát mondjuk a visszatérve erre a hírre, tehát én értelmiségi társadalomként gondolni kell valamit, ami ugye nem azt jelenti, hogy mindenkinek zsebében diploma van, hanem hogy a köztársaság az értelmes és a közösségért tenni akaró emberek közössége. És akkor ez a Kert Magyarország, ha parancsolja. Köszönöm szépen. Körülbelül ennyire jutottunk így április 1-én, amikor 4 szempont szerint is megvizsgáltuk, hogy mi lenne, ha Magyarország a Duna vonalánál 2 részre szakadna, és a Dunától nyugatra költöznének Orbán Viktor hívei, Dunától keletre pedig a gyurcsányisták. Természetesen a nem létező jövőt elemeztük szakértők közreműködésével, de remélhetőleg, és ebben biztos vagyok, újabb tanulságokra juthattak azok, akik az elmúlt 1 órában velünk tartottak. Dolgaink így mennek 2008 áprilisának első napján. Jó éjszakát és sok szerencsét!